Milyenek az agrárium kilátásai a 2022-es évben? Erről fogunk beszélgetni Fórián Zoltánnal, az Erste Agrár Kompetencia Központ vezető elemzőjével. Üdvözlöm, és nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Én is üdvözlöm. Mivel ön egy olyan szakmai műhelyt vezet, amely a magyar mezőgazdaságban egyedülálló módon előrejelzéseket készít, hát adja magát a kérdés, hogy hogyan látja 2022-t, miben mérik a sikert az idei évben a hazai mezőgazdaságban? Igen, az Erste Agrár Kompetencia Központ, ahonnan érkeztem, egy független agrárszakmai műhely, és gyakorlatilag valóban ezzel foglalkozunk, hogy próbálunk hozzáadott értéket előállítani az ügyfeleink, meg persze a kollégáink számára is, és évekkel ezelőtt jöttünk rá arra, hogy a mezőgazdaságban nagyon nehezen elérhetők az előrejelzések. Vannak ugye Európai Uniós, amerikai előrejelzések, de nyilván azok nem a magyar piacra hordoznak sok üzenetet, és közben pedig látjuk az üzleti terveket, és nem tudjuk azt, hogy milyen alapján készülnek ezek az üzleti tervek, hogyha nincsen megfelelő jövőképe, nincsen előrejelzés mögött, és elkezdtünk előrejelzéseket készíteni, az ügyfelek nagyon megszerették, és kérik és keresnek emiatt, de ebből következőleg van is egy olyan átfogó képünk, amiről szerintem ma nagyon jól fogunk tudni beszélgetni. Ha arra gondolunk, hogy mennyi aggodalom és mennyire örültünk annak, hogy hú, végre vége lett ennek a 2020-as, aztán a 2021-es évnek már milyen nehezek voltak. Hát a 22-es év előre jelzem, hogy sokkal nehezebb lesz, több szempontból is. Elég, ha csak annyit mondok, hogy tavaly, 2021-ben ugye a statisztikák szerint a mezőgazdasági ráfordítások ára kisebb mértékben emelkedett, mint a mezőgazdasági árak mértéke. Tehát a árak jobban nőttek. Na, 22-ben ez fordítva lesz, hiszen 21-ben még előbb indult el már januárban elindult a mezőgazdasági árak emelkedése, és a ráfordításoké pedig csak később. Tehát egy elég szép évet zárhatott, aki ügyesen gazdálkodott tavaly. Idén viszont az első naptól kezdve a ráfordítás is és az árak is magas szinten vannak, és a ráfordítások úgy tűnik gyorsabban fognak nőni ebben az évben, tehát sokkal nehezebb éve lesz ebből a szempontból a gazdálkodóknak. Én úgy is szoktam ezt nevezni, hogy vége a pazarlás korának, és elérkezett a kalkulációknak a kora, azoknak azzal kell foglalkozni most itt az évelei hetekben, hónapokban a gazdálkodóknak, hogy megtalálják a helyüket ebben az új világban. Ez is ugyanis ez egy teljesen új világ. Nem lehet nem észrevenni azt, hogy a pandémia globális hatására teljesen átértékelődött az élelmiszertermiklánc is, minden más is, de arra talán most nem lesz elég időnk, hogy mindenről beszéljünk. Maradjunk az élelmiszertermékláncnál. Felértékelődött az élelmiszer, de ahogy az szokott lenni, és mi azt már megszoktuk, a hozzá kapcsolódó költségtételek, az inputok, a munkaerő, és így tovább, az energia, az nagyon szépen kihasználja ezt az ilyen helyzeteket. Tehát ebben az évben, illetve most is, egy új árérték egyensúly kezd kialakulni. És ebben az árérték egyensúlyban viszont nem fogja mindenki megtalálni a helyét. Tehát most egy nagyon izgalmas időszak van, mi itt a bankban is látjuk azt, hogy elkezdődött egy erősödő konszolidációs hullám a mezőgazdaságban. Elég sok az eladó üzem, elég sok az eladó feldolgozó, és egy koncentrációs folyamat indult el, pont ebből kifolyólag, hogy ezek az input áremelkedések, meg energia áremelkedésekkel nem mindenki fogja megtalálni az egyensúlyát a kibocsátási árainak az emelkedésével, és bizony sok nehéz helyzetbe kerülő vállalkozás van már ma is, akik piacra fognak kerülni, és elindul, illetve felgyorsul majd egy konszolidáció a mezőgazdaságban. Ezért mondom azt, hogy akinek viszont van mit félteni, már pedig mindenkinek van azért, el kell kezdeni újra gondolni, újra számolni az egész gazdálkodási feltételrendszert. Bár azt is tudjuk, hogy a gazda az nagyon jó fejszámoló. Én nagyon sokat járok vidékre, nagyon sok gazdával tartom a kapcsolatot, és olyan jól mondják fejből. Ennyi az önköltség, ennyi műtrágya, ennyi vetőmag, ennyi.
Én azt gondolom, hogy ezeket kicsit most már precízebb irányba kell majd terelni, tehát nem csak a technológiákban, hanem a gondolkodásban is precízebbé kell válni, a számok nyelvére mindent le kell tudni fordítani. Egyrészt kényszerít rá az élet, hiszen az agrárpolitika is ilyen irányban mozdul el, másrészt pedig azok a tényleges és lendületes költségemelkedések, amelyek akár a műtrágya, akár a munkaerő, de aztán sorolhatnám bármelyiket, mert mindegyik feszítő most, azok bizony nagyon komolyan kell ezeket a folyamatokat venni, hogy meglegyen az a beavatkozási pont, mert valójában erről beszélünk, hogy egy-egy üzemnek hol van az a beavatkozási pontja, ahol ezeket a költségtételeket a hatékonyság növelésével föl lehet dolgozni, vagy meg lehet tartani a fenntarthatóságot. Uh-huh. Ebbe a képbe a támogatások hogyan illeszkednek be, mert ugye ez megkerülhetetlen része ennek a nagy kirakós játéknak. Így van, ezért is vettem egy nagy levegőt. A támogatási rendszer ez egy kétélű fegyver. Ugye az éle erősebb persze, amelyik támogatja, finanszírozza a mezőgazdaságot, de vegyük észre azt is, hogy egy picit el is kényelmesíti. Elleplez egy csomó dolgot az érkező támogatás, de azt gondolom, hogy ebben az új környezetben, hiszen a közös agrárpolitika reformján is túl vagyunk, ugye bent van Brüsszelben már a stratégiai terv, amit az első fél év során nagyjából szét fognak cincálni Brüsszelbe, de közben pedig megszületett, ugye a Mikulás hozta meg a végrehajtási alaprendelet, tehát most már elkezd majd közvetlen formát ölteni az új közös agrárpolitika, és bizony nem ugyanaz a feltételrendszer van. De vegyük észre azt, hogy például az egyes pillérben a közvetlen támogatásoknál ugye az összeg, amit ma olyan 70-80 ezer forintos nagyságrendben érzékelünk hektárra vetítve, az messze nem így fog kinézni. Bár a keret ugyanannyi, ez az 500 milliárdos keret az ugyanannyi lesz, de az alapösszeg, amit úgy alapból mindenki megkap, az olyan 58-59 ezer forint körül lesz, és utána pedig egy csomó olyan tétel következik, a fiatal gazda, a környezetgazdálkodás, a terméshez kötött támogatások, és sorolhatnám, amiből most kell majd kitalálnia minden egyes gazdálkodónak, hogy tudja a saját részét megnövelni, esetleg elérni azt, amit tavaly is megkapott hektáronként, de mivel a keret ugyanannyi, ezért lesz, aki kevesebbet fog, és lesz, aki ügyesen föl tudja tornázni, tehát emiatt is nagyon észnék kell lenni ebbe az évben. A vidékfejlesztési programban ugye a források soha nem látott mértékűek. Ez én azt gondolom, hogy egy nagyon nagy lehetőség és egy nagyon nagy kihívása a magyar agrárium számára. Most van az a pillanat, amikor mindenkinek át kell gondolni azt, hogy tud ebből minél több forrást hasznosítani, annak érdekében, hogy fölgyorsuljon a hatékonyságának, a versenyképességének a növekedése, mert ha ezt elhalasszuk, én azt most borítékolni merem, hogy ilyen lehetőség a következő ciklusban már nem lesz. Tehát most van ez az időszak. De az időszak, azért is kezdtem ezzel az egész történetet, hogy mennyire nehéz lesz ez az év, mert itt azért egyszerre kell mindent átgondolni. Tehát ugye közben elkezdtek a kamatok menni, kifutott a legtöbb támogatott program a hitelpiacról, magasabb költségekkel kalkulálunk a beruházásoknál, még ha most meg is jelent ugye szerencsésen a rendelet, amely a pályázóknak lehetővé teszi, hogy a költségmódosításokat érvényesítsék a támogatás során. De minden egyszerre, most kell egyszerre átgondolni az egész folyamatot, és akkor még nem is beszéltem arról, hogy eddig csak a növényeinkkel foglalkoztunk, meg az állatainkkal, de elfeledkeztünk a termőföldről. Uh-huh. És azt gondolom, hogy ez az időszak, amikor mindenkinek, főleg a nitrogén műtrágya témájában összefüggésben el kell kezdeni a talaj egészségével is foglalkozni, a talaj termőképességével foglalkozni, mert ez az, ami fenntarthatóvá fogja tudni tenni az egész gazdálkodásunkat, de elnézést a nagy csapongásért, visszakanyarodom az eredeti kérdés, ez a támogatási rendszer nem hagy minket cserben. Tehát a támogatási rendszerre ezután is nagyon komolyan lehet építeni a mezőgazdaságot,
gazdaságban. Ez egy nagyon erős bázis annak, hogy fejlődni tudjon a mezőgazdaság. Ugye most már 10 éves távlatban, éppen 10 éve, hogy a mezőgazdasági kibocsátás folyamatosan tud folyóáron emelkedni. Ennek nagyon fontos támogatója az, hogy ilyen nagy forrás tömeg áramlik a mezőgazdaságban. Ez javítja a finanszírozhatóságát, mert nem titok az, hogy a bankok is nagyon akkor kezdtek el jobban érdeklődni a mezőgazdaság irán, amikor észrevették, hogy ugye itt alacsony a csődráta, itt magasak a támogatások, tehát mindig van nagy pénzáram a gazdálkodók körül, és hogy ezek bizony jó hitel visszafizetők. Tehát ezt azért hozzá kell tenni, hogy a gazda az nagyon jó banki partner, tisztességesen, komolyan veszi a bankkal való kapcsolatát, és egyébként pedig, ha már ezt a gondolatot megnyitottam, azzal le is zárom, hogy míg régebben azért komoly ellentéteket látunk. Úgy haragudtak egymásra. Tehát az öltönyös bankos meg a gazda azért nem nagyon szerették egymást, ez gyökeresen megváltozott. Tényleg? Gyökeresen megváltozott. Én minden nap ott vagyok, tehát látom, hogy ma már egészen komolyan támaszkodnak a bankosnak a piaci ismeretére, a pénzügyi ismereteire, és a mi esetünkben egészen komoly stratégiai megbeszéléseket tudunk folytatni. Hozzáteszem, egy bank az egy olyan független stratégiai partner, akit nem befolyásol semmi egyéb jó esetben. Tehát mi függetlenül tudunk politikától, piaci környezettől, mi nem adunk el búzát, tehát mi függetlenül tudjuk mondani, hogy most tartsd, vagy add el, és ezért működik jól az én előrejelző rendszerem is, mert látják, hogy én ezt érdek nélkül képviselem a szakmában. És hogyan működik ez az előrejelzés? Tehát aki erre igényt tart, az egyedileg kérheti, vagy pedig publikálják valahol rendszeresen? Van egy havi előrejelző kiadványunk ilyen elektromos újság formájában, de ugye rengeteg egyedi kérdés érkezik, de a technikájára kérdezett, és ez az igazán érdekes a dolognak. Én az az ember vagyok, aki a pályája kezdete óta, ez több mint 30 év, megadatott nekem, hogy az egész globális agrárgazdasággal tudtam foglalkozni. Uh-huh. Tehát már az agrárgazdaság kutatóban, ahol először dolgoztam az egyetem után, ott is már globális kitekint. Nem szakosodtam se növényre, se állatra, hanem mindenről volt képen, aztán a bankrendszerben, a tanácsadóiparban is mindig ezzel tudtam foglalkozni, és rájöttem arra, hogy ez az a kép, amire szüksége van, arra a segítség, amire szüksége van a gazdálkodónak. Ő operatíve vezeti az üzemét, nyilván maga korlátai, vannak korlátai, hogy meddig tud információszerzésbe elnyúlni. Én viszont hozzá tudok adni egy globális európai és magyarországi helyzetképet, és így a kettőből nagyon szépet tudunk összerakni. És én mindig is azt hirdettem, hogy nem szeretem azt, amikor nagyon könnyelműen azt mondják, hogy ó, kiszámíthatatlan. Mert hogy olyan zavarosak a viszonyok. Ezt most nagyon gyakran halljuk, hogy semmi nem lehet előrejelzni. Azért gondolják ezt, mert nem fordítanak elég energiát arra, hogy áttekintsék a folyamatokat. Én viszont nagyon sok energiát fordítok arra, hogy értsem meg azt, hogy mi történik. A kínaiak mit csinálnak? Miért tesznek kevesebb sertéshúst? Most csak egy példát mondok. Mi történik az amerikai szektorban? És összeáll belőle egy kép, amiből bizony lehet előrejelzést tenni. A minap is nagyobb gazdafórumon tartottam, főleg olajosokról, meg gabonafélékről előadást, és nagyon-nagyon tetszett nekik, és nagyon értékelték azt, hogy fölrajzoltam nekik, hogy 2022-ben milyen ár tendenciákra számítok az ő növényeiket illetően, mert ehhez tudják igazítani a raktározási, az eladási és eleve az egész 22-es gazdálkodási uh-huh. évüket. Uh-huh. Egyébként én nagyon sokszor tapasztaltam tavaly, hogy az árak, mind az input árak, mind a terményárak őszintén meglepték magukat, a gazdálkodókat is. Tehát terményárakra is mondták azt, hogy hát ezt aztán nem gondoltuk volna. És hogy ezzel kapcsolatban mit gondol, hogy idén egy kicsit fog konszolidálódni ez a helyzet, vagy továbbra is ilyen szélsőséges mozgások várhatók?
Szükségszerűen konszolidál, sőt, ez már el is kezdődött egyébként. Uh-huh. December közepe óta ugye a tőzsdei búzárak például, hogy ennél maradjak, már komolyabb konszolidációt indítva kerültek. Azt kell megérteni ebben a folyamatában a dologban, hogy amikor 2020-ban elindult ez a globális probléma, akkor egy csomó érzelmi tónus került az élelmiszerpiacokra. Először mindenki elkezdett felhalmozni, féltek, hogy nem lesz ennivaló, vagy nem is tudom, hogy gondolta az emberiség, de a lényeg az, hogy ahogy belekerült ez az érzelem, ez a félelem faktor az élelmiszerpiacokba, úgy kezdett egyből fölfelé rohanni az ár, mert az eladók megérezték ezt, hogy hisztérikussá vált a keresleti oldal. Államok, óriási államok, megint Kínát említem, de akár európai államokat elkezdtek fölhalmozni élelmiszereket, meg ugye főleg az importőr országokban volt ez jellemző, és ez volt az, ami egy ilyen hihetetlen növekedést eredményezett. Ezt hozzáteszem, nem normális. Tehát ezt, ha megnézzük a globális keresleti kínálati görbéket, nem indokol semmi ilyen extrém árszinteket. Ettől függetlenül, és nagyon örülök, hogy erre rákérdezett, meg kell érteni azt, hogy ebből visszaút nincs. Tehát most ezek fognak korrigálni, persze lesz itt az első 3-4 hónapban mindenben egy kis vissza, főleg a növényi termékek áraiban egy korrekció, de középtávon az emelkedés meg fog maradni. Ez a hisztérikus rész már elmúlt, mert kicsit hozzászoktunk, magánemberként is érezzük, hogy már a pandémia is egy picit nem üt akkorát a hír, sajnos, mint korábban, de a lényeg az, hogy már a félelemfaktor kezd ellaposodni, de az árszintek viszont ilyen magasak maradnak. Tehát ehhez, és ezért beszéltem az új árérték viszonyokról, ehhez kell alakítanunk a gazdálkodási költségeinket, az egész gazdálkodási környezetünket, amiben bele kell illeszteni a támogatást, amihez a bankhiteleket, és egyébként pedig a következő nagyon fontos tétel pedig a megfelelő partnerek kiválasztása. Mármint pénzügyi partnerek? Nem csak a pénzügyi partnerek, hanem minden vonalban, minden szempontból a beszállítói, a vevői oldalon. Azt gondolom, hogy az a konszolidáció, amit emlegettem, annak nem csak tulajdonosváltási formája van, hanem igenis stratégiai együttműködések. Nagyobb egységekbe kell rendeződni, hogy egyértelműen ki tudjuk használni a méret gazdaságosságokból adódó előnyöket, és ezt pont azért kell hangsúlyozni ma Magyarországon, mert meg kell vallanunk, hogy a magyar gazdálkodó elég individualista. Igen. Mindenki szeret a saját kerítésén belül megoldani mindent, ott legyen a szárító, ott legyen a traktár, ott legyen a kombány, ott legyen az összes gép. Én azt gondolom, hogy ez túl költséges módja a gazdálkodásnak, és nyilván nem elég hatékony. A hatékonyság pedig úgy növelhető, hogyha együttműködünk ezekben a kérdésekben. Igen. Fogyasztóként azért engem az is érdekelne, hogy hosszú távon kell berendezkednem arra, hogy az élelmiszer az egy sokkal komolyabb kiadási tétel lesz a korábbi éveknél. Hát ez csak abból az esetben van így, hogyha a jövedelmünk nem tud lépést tartani, de én nagyon remélem, hogy a jövedelmünk is fog tudni dinamikusan emelkedni, és akkor az arányok nem fognak alapvetően változni, de megmondom ezt, hogy én az élelmiszereknek az áron keresztüli fölértékelődését valamelyest pozitívnak tartom. Tehát az egész élelmiszerláncnak a helyén kezelése felé mutat. Nyilván ennek meg kell felelni, tehát minőségi élelmiszert és jó minőségben, megfelelő mennyiségben kell elállni, de az egész rendszer azt gondolom abba az irányba megy a támogatások, a környezetvédelemmel össze kapcsolódó elvárások mind abba az irányba mutatnak, hogy jobb minőségű élelmiszereket kell előállítanunk, és azt gondolom, hogy többet kell adnia érte a fogyasztónak, becsülje meg, ne pazarolja, hanem becsülje meg az élelmiszert, és az élelmiszer pedig ezt meg fogja hálálni egy jó minőséggel, és az egészséges életmódot jobban támogató funkciókkal. És egyébként, ami még nálunk ilyen nagyon kritikus ár kérdés, ugye ez a kenyérnek az ára, ez akkor vajon hogy fog alakulni idén?
Igen, nagyon örülök, hogy ezt kérdezi, mert ugye ez egy nagyon régi vesszőparipa. Mindig én, amikor már gyerek voltam, akkor is azt hallottam, hogy mennyi a kenyér. Ugye augusztusban is emeltek kenyeret, vagy emeltek árat annak idején, meg január elején. Most már meg kell mondjam, nem olyan érzékeny pont a kenyér, mint régebben volt. Ez abból is látszik, hogy a kenyér ára, az áremelkedések sokkal könnyebben mennek át a fogyasztó irányába. Nyilván mondok számokat, ugye az elmúlt évben a búza 62%-kal, a liszt 26%-kal, a kenyér meg 16%-kal nőtt a KSH adatai szerint. Tehát van egy ilyen feszültség ebben a láncban is, ami azt mutatja, hogy szükségszerűen tovább kell emelkednie a kenyér árának ahhoz, hogy fenntartható legyen a rendszer, de észre kell venni, hogy eközben a kenyér iránti kereslet nagyon gyorsan átalakult, nagyon komolyan átalakult, tehát az alaptermékek már sokkal kisebb arányban vannak a kosarunkban, mint a péksütemények, a drágább kenyerek, a kézműves termékek, és ez az, ami mozgatja például a sütőiparnak a fejlődését, hiszen az a konszolidáció, amitől beszéltem, az nagyon komolyan érinti, sőt, talán a sütőipar a legjobb példa lesz ebbe az évben, hogy egy nagyon komoly szűkülése lesz a sütőipari vállalkozásnak a vállalkozásán szerint. A nagy cégek, akik fejlesztenek, nagy kapacitásokat építenek, azok javítani fognak, és javítani fognak pozíciókon a kézművesek is. Nagyon népszerűek a jó minőségű legendákat áruló, tehát olyan hozzáadott értékkel rendelkező kézművest péksütemények és kenyerek, amelyek ma már horrorisztikus árakba kerülnek, mégis nagyon komoly a kereslet. Középről fog, a középső rétege fog a sütőiparnak például lecsökkenni a vállalkozások száma, mert ők a kettő között nem találják meg a helyüket, de ettől függetlenül az alapkérdés az, hogy a kenyérnek az ára az emelkedni fog ebben az évben is. A mértéke az azért nem szerencsés kimondani egy összeget, mert ahogy mondtam, a struktúrája a fogyasztásnak nagyon komolyan átalakult, tehát az alaptermékek, amelyek régen ugye teljes kifli vizes zsemle, meg fehér férbarna kenyér, azok már egyre kisebb része a fogyasztói szokásoknak. Nagyon szépen köszönöm, hát szerintem tudnánk még beszélgetni. Bizony. Nagyon sokat, de köszönjük, hogy eljött. Nagyon szívesen.